választom ezt. Így jó. Oké, és nem lehet, de lehet választani. Úristen. Ez itt az első, hogy ízérek. Mi ez? Nincsen senki. Várjatok, akkor kilépni. Na, akkor van más Na, már itt is vannak. Már itt vannak, hogy láthatjátok. Már itt vannak. Igen, itt vannak már. Akkor kezdjünk bele. Hamarosan indul. Tényleg elfelejtettem. Én nem olyan vagyok, mint az összes többi. Én így tudom, mert egyszer belakkolt, és már azóta nem tudom azt kikapcsolni. Hogy vált le, nem tudok világos. Csak a színállam hallatszik. Na, akkor itt is mányszor mondom. Na akkor, addig még írjunk a csetbe. De várunk nem ki. Gyorsan átjövök. Most legyen ilyen képes. Most ugye, hogy át akarjuk átvenni. Legyen mondjuk ez. Meg. Igen, ez. Kalapol meg. Mondjuk ez. Túl vicces. Akkor szemöldök, látjátok. Valaki visszaírogatnak. Hadd lépjek már bele. Járba kell. Egy év volt, mire így megtanultam menni. Nem már, na jó. Így egy év volt, mire így megtudtam izélni. Na, egy kicsit nehéz ezt most játszanom, mert azt írta ki a telefon, hogy csak meg beszélem már este 2:30 van, hajnali, úgyhogy de miért? Bakker. Bocsi. Hogy érezkedett meg részre. Akkor nem fogok menni kilépök minden. Nem a játékból. De Bakker, valaki jöjjön már ide. Akkor megpróbálom elindítani. Vagy nem tudom, megpróbálom elindítani. Jól van. Jó, oké. Így akkor beszélünk. Na végre már itt is lennék. Hogyha még egyszer akkor is abban kell hagynom a videót, és majd utána kell egy újat csinálni. Abba, szerintem akkor az már reggel lesz. Majd reggelikor, majd csinálok is egy sorcot, vagy róla, vagy csinálom a videót, azokon úgy. Az nem ezen a csatornámon lesz, az a másik csatornámon lesz az a sorc. Mert tudod, nekem kettő csatornám van. Egyik anyáim, ez itt apáim, már nekem nincsen telefonom. Úgyhogy most is apáim csinálom. Beljebb kellett csuknom az ajtót. Na. Persze, nem tudom, bemegy. Becsukom az ajtót, és tudom, hogy hangosabban tudok beszélni.
most már hangosabban beszélek, ugye? Na, kezdjünk bele, itt is mennénk. Akkor jól van, most kezdődik. Oké, vegyünk itt le. Jó, havazik. Na, azt tudjuk, hogy nem én vagyok egy gyilkos. Bocs, hogy ilyen hangon, de most kellettem hosszúkor meg. Tudjátok. Valaki meghalt, ki az? Tofu, nem tudom. Tofu, azt nem tudom, mert nem tudok angolul, csak most tanulok. Értesítés, miért pont saját magamat jelölöm be, bakker? Jó, engem nem jelöltek be, már én csak vagyok. Szerintem senki. Nagyotok le, hogy elszavazott senki. Senki nem ment el a falba. Na akkor... Erre itt lehet úgy szavazni. Már nyomta. Miért? Nem tudom. Mi sírjunk a chatbe, hoppá, ja nem. Először hello. Mindenkinek mindig kell köszönnem. A játékokban, és nem tudom miért. Bakker. Miért nyomtam yes? Van itt az, hogy hello bro. Megörülök ettől a játéktól. És mennyire nem tudtam. Na, ennyi is lett volna ez a videó. Mondtam, majd reggel fogom csinálni azt a shorts videót, hogy ezt a videót megcsináltam. Ennyi lett volna. Sziasztok!